Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt államtitkár úr. 2021. októberében Mentszer Tamás államtitkár úr még a miniszterelnök urat is megelőzve számolt be arról, hogy teljesítették 2010 előtti választási ígéretüket, és 10 év alatt 1 millió új munkahelyet hoztak létre. Utána jártunk, tényleg létrejött-e 2010 óta az 1 millió új munkahely, illetve hogy sikerült ezt a kormánynak összehoznia? 5 pont. 1. A KS adatai alapján a foglalkoztatottak száma 2020-ig 729 ezerrel, 2022-ig 822 ezerrel nőtt Magyarországon. A betöltetlen álláshelyekkel együtt 10 év alatt 763 ezer, 12 év alatt 884 ezer új munkahely jött létre, ami a 15-től 74 éves korosztály adatát tartalmazza. 2. Ebből a közmunkások száma 89 ezerrel, a külföldön dolgozó magyarok száma pedig 49 ezerrel nőtt. 3. A nyugdíjkorhatár fokozatos emelése és a korai nyugdíjazás szigorítása miatt az 55-től 64 éves korosztályban 282 ezerrel, 65 év feletti korosztályban például az orvosi hiány miatt 78 ezerrel dolgoznak többen, mint 2010-ben. 4. Ehhez járult hozzá, hogy 2011-ben a rokkantsági nyugdíj igénybevételének szigorításával 249 ezer embert vezettek vissza a munkaerőpiacra. 5. A tankötelezettségi korhatár leszállítása miatt 15-től 19 éves korosztályban 15 ezerrel több fiatal került a munkaerőpiacra, jó részük 8 általánossal sem rendelkezik. Kérem tisztelt államtitkár úr válaszát azzal kapcsolatban, hogy továbbra is ragaszkodnak-e a kormányzati propaganda hangoztatásához, tekintettel arra, hogy az 1 millió új munkahely papíron is csak a legnagyobb jó indulattal jött létre. Ebből a 20-tól 54 éves korosztályban 2010-hez képest 390 ezerrel dolgoznak csak többen. Beleértve a korábbi rokkant nyugdíjasokat, illetve a további növekmény a 18 év alatt és nyugdíjas korosztály munkába kényszerítésének köszönhető. Köszönöm. Parancsoljon államtitkár úr. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselő úr. Mindenekelőtt, hogyha megengedi, tennék egy észrevételt, és bár nem kérte, egy kéretlenül is egy tanáccsal szolgálnék. Ugyanis, ha jól értem, önök nemzeti radikális pártként definiálják önmagukat. És ehhez képest időnként, például most is, ugyanazt mondják, amit a Gyurcsány Ferenc vezette baloldal, amit Gyurcsány Ferenc tóban mondott a baloldalnak. Nem javaslom, hogy erre az útra rálépjenek, ugyanis, hogyha ezen az úton mennek, akkor egyszer csak azon kapják magukat, hogy a nemzeti radikális pártból lett egy baloldali törpepárt, a vezetőik pedig ott ülnek szép emlékű, borús tekintetű Jakab Péter mellett, aki ugyan bohózkodott egyszer a miniszterelnöki székben, de aztán a valóság fölkapcsolta a villanyt, és kiderült, hogy aki Gyurcsány Ferencet követi, az nem odaülhet, hanem a kakasülőre, hogyha ott még van hely, és oda engedik. Tehát nem javaslom, hogy ezt az utat kövessék. Ami pedig a munkahelyeket illeti, tisztelt képviselő úr. A képlet egyszerű. A politika tapasztalati műfaj. A baloldal tönkretette a munkahelyeket. Az Orbán kormány létrehozta. Ebből a kettőből tud választani. Javaslom, hogy a választás legyen bölcs és megfontolt. És hogyha jól figyeltem, nagyon igyekeztem a számait, akkor tulajdonképpen ön is oda teszi, hogy valahol 900 ezer és 1 millió számítunk a jó indulatára, hiszen ezt mondta, hogy ezt föltételezhetjük. Valahol itt van a létrehozott munkahelyek száma. Kérem, hogy a teljesítményünket azért, illetőleg a kormány teljesítményét méltányolja. És még talán annyit itt az utolsó fél percben, hogy csak hogy világos legyen, 2010-ben csődben volt az ország. 11-12% volt a munkanélküliség. Rengeteg családnak nem volt munkája, bevétele, kiszámíthatatlan volt a jövő, kiszámíthatatlan volt az egzisztencia, ha volt egyáltalán. Ehhez képest most az a kérdés, hogy az uniós rangsorban melyik első helyen vagyunk munkanélküliséget illetően, és hogy tulajdonképpen már inkább a munkaerő hiány jelent problémát. Majd erre is rátérek a következő válaszomban. Köszönöm, meghallgatott. Egy perces viszonválaszra Szabadi István képviselő úré a szó, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt államtitkár úr. A válaszát azért nem tudom elfogadni, mert az 1 millió új munkahelyen még miniszterelnök úr szerint is 10 ezer és 100 ezer magyar ember keresheti meg a kenyerét. Igen ám, de mi van a többivel? Tehát akkor a többi munkahelyet az külföldi
munkavállalóval kívánják feltölteni. És egyébként azt szokták mondani önök, hogy közel teljes a foglalkoztatottság, akkor mégis 100 milliárdokkal miért támogatnak külföldi multikat, csak azért, hogy a GDP növelése megtörténhessen, és hogy hazánkba csábítsák őket a beruházásaikkal. És a multiknak járó ingyen pénz osztogatásában önök követik a Gyurcsány utat, hiszen még a balliberális kormányokat is felülmúlják az ingyenpénz osztogatásban. Miniszterelnök úr márciusban jelentette be, hogy a felépülő gyárakhoz 500 000 emberre van szükség. A hiányzó munkaerőt a hazai munkaerőpiac nem képes biztosítani, ezt azért már több szempontból lehetett látni, ezért főképpen Ázsiából hoznak vendégmunkásokat. Köszönöm szépen. Perces viszontválasz illeti meg Mencer Tamás államtitkár urat. Parancsoljon. Tisztelt képviselő úr, nagy tisztelettel kérem, hogy ne zavarjon össze. Először azt mondta, hogy az a baj, hogy túl sok a munkanélkül. Most meg azt mondja, hogy túl kevés a munkaerő. Nem tudom követni. Segíts, értem, hogy a képességeim korlátozottak, én ezt belátom kellő tisztelettel, de mégiscsak arról van szó, hogy ellentmondás vélek felfedezni az ön által elmondottakban. Tehát a lényeg az az, hogy 1 millió munkahelyet teremtett az Orbán kormány, mint ahogyan azt vállalta is. 11-12%-ról levittük a munkanélküliséget 4% alá. És folyamatosan hozzuk a beruházásokat továbbra is. Nem ingyen pénzt kapnak, hanem egy versenyben veszünk részt, és helyt is állunk. Ezek a beruházások azért jönnek Magyarországra, mert itt kedvező környezetet és tisztességes, becsületes, szorgalmas munkaerőt találnak. És a beruházásokat el fogjuk látni munkaerővel. Van még Magyarországon is némi tartalék, van a külhonban is tartalék, és mindent meg fogunk oldani ezzel kapcsolatban. A GDP növekedés pedig, amit ön említett, csak így zárvélesen, azért az viszonylag fontos. Kérem, ne akarjon minket arról lebeszélni, hogy a GDP növelésért mindent megtegyünk a jövőben is. Köszönöm a meghallgatást.